20 dolog, amit nem vásárolok minimalistaként. Eldobható műanyag szatyrot. Kisebb vásárlásnál elég a hátizsák. Nagyobb vásárlásnál van pár erősebb szatyrom, amit évekig tudok használni. Felesleges kiadás éves szinten kifizetni több ezer forintot. Palackos víz. Vízszűrős kancsót használok, ha úton vagyok, saját palackot viszek magammal, amit megtöltök otthon. Így nincs tele a kukám műanyag palackokkal, és a környezetet is védem. Szénsavas üdítőket, gyümölcsleveket sem veszek, mert tele vannak cukorral, friss gyümölcsből és zöldségekből otthon is remek smoothikat lehet készíteni. Szívószál. Teljesen felesleges pénzkidobásnak érzem. Kávé, tea elvitelre. Ha hosszabb útra megyek és tudom, hogy kávéra lesz szükségem, lefőzöm otthon a kávét és termoszba töltöm. Nem csak pénzt spórolok, hanem időt is, mert nem kell sorba állnom a kávézóban. Beülni a barátokkal és meginni egy kávét még belefér, de nem teszem rendszeressé. Nem rendelek ételt. A legtöbb dolgot meg tudom főzni magamnak, amit nem, azokat pedig pillanatokon belül meg lehet találni online. Pizzát, meleg szendvicset, burgert, tésztákat tényleg nagyon egyszerű elkészíteni, és a variációk végtelenek. Lehet nagyobb adagokat készíteni, és a mélyhűtőben tárolni. Specifikus konyhai eszközök, mint hagymaszelettelő vagy narancsfacsaró. Gépek, amiket alig használsz, és csak a helyet foglalják. A több funkciós eszközöket preferálom, amikkel ténylegesen megkönnyítem, illetve felgyorsítom a főzést. Ha valamire hirtelen szükségem lenne, még mindig kölcsön kérhetem valakitől, vagy alternatív megoldást találok rá. Ugyanez vonatkozik a szerszámokra, amiket nagy ritkán használok, aztán évekig nem. Fúrógép, szőnyegtisztító, 1000 darabos szerszámkészlet. Máshol valakinek a szakmája miatt szüksége van rájuk, de a legtöbbet kölcsön lehet kérni, vagy ki lehet kölcsönözni. Tárolódobozok. Ha tárolóra van szükségem, akkor az általában azt jelenti, hogy túl sok dolgom van. Úgyhogy ahelyett, hogy dobozba raknám őket, inkább kiszelektálom, majd elajándékozom, eladom, vagy kidobom őket, ha már nem tudom használni másra. Ami neked felesleges, az lehet, hogy másnak épp nagyon jól fog jönni. Szezonális dekoráció. A karácsonyon kívül semmilyen más dekorációm nincs, és ott is csak a minimum. Teljesen feleslegesnek tartok egy évig tárolni olyan dolgokat, amiket aztán 1-2 napig használok, majd megy a dobozba. Ugyanez vonatkozik a szuvenírekre, hűtőmágnesekre és egyéb dekorációkra is. Ne értsetek félre, 1-2 dolog a polcon bőven belefér, vagy amihez érzelmileg kötődsz és szereted a polcon vagy az asztalon látni nap mint nap. De ha tele vannak a szobák mindenféle porfogóval, az jelentősen meghosszabbítja a takarítás időtartamát. Nem veszek 1000 fajta tisztítószert sem. Az ecet az igazi csodaszer. Szinte mindent lehet vele tisztítani. Ablakot, fémfelületeket. Konyhában és fürdőszobában használok egy-egy fajta specifikus tisztítószert, de ennyi. Nem pazarlom sem a pénzt, sem a helyet a tárolásukra. Nem veszek olyan könyvet, amit nem fogok elolvasni. Amiket megveszek, mindig tovább ajándékozom vagy eladom. Nagyon jó ötletnek találom az e-book olvasókat, amin több száz könyvet lehet tárolni, és sokkal praktikusabb is. Nem veszek DVD vagy Blu-ray lejátszót sem, mert ma már mindent meg lehet találni online. A streaming oldalakon rengeteg filmet, sorozatot, rajzfilmet nézhetsz, és csak tévé és internet kell hozzá. Ma már nem veszek lemezeket sem, mert nincs kedvem tárolni őket. Streaming szolgáltatóra sem fizetek elő egynél többre egyszerre. Pár hónapig Netflixen megnézem, ami érdekel, majd váltok egy másik szolgáltatóra. Így mindig van valami új, és nem pazarlok feleslegesen. Nem veszek drága mobil előfizetést, és nem érdekel, ha kijön a legújabb iPhone. Ma már technikailag annyira kicsik a különbségek, hogy nem látom értelmét a legfrissebb telefont venni. Próbálom a maximum érték, minimum ár elvet követni. Nem kell óriási adatforgalom, mert ma már mindenhol van wifi. Nem veszek trendi, túlértékelt ruhákat sem. Felesleges a legújabb divatot követni, mert ami ma friss, az holnap már lehet elavult. Nem beszélve arról, hogy manapság nagyon sok embernek nagyon kevés van, így sokkal nagyobb eséllyel vagy kiszolgáltatva annak, hogy a nem várt vagy nem remélt figyelmet vonzod magadra. Ezért többre értékelem a kényelmes ruhát a drágánál, mert a kettő nem mindig ugyanaz. Minőség legyen a fontos, nem az ár vagy a márka. Cipőkből sincs nagy gyűjteményem. Ami van, annak mindig megvan a funkciója. Van egy téli, 2 nyári, egy az edzéshez, egy alkalmi, egy a munkához, és csak akkor veszek újat, ha már a régi elhasználódott. Nem veszek ékszereket sem. Van pár bőrkarkötőm, de itt ki is merül a dolog. Nem veszek művirágot vagy növényt.
Élő növényeim vannak, amik feldobják a lakást, tisztítják a levegőt, és barátságosabbá, kényelmesebbé teszik a teret. Ma már akkora választék, hogy mindenki tud találni magának megfelelőt, amelyekkel nagyon ritkán kell foglalkozni, úgyhogy csak kicsi odafigyeléssel is nevelheted őket hosszú távon. Nem veszek több szett ágynemű, törülközőt vagy törlőruhát. Mindenből elég 2 szett, amiből mindig ott van egy tartaléknak, ha cserélni kell. Akciós termékek. Semmit sem veszek azért, mert akciós, ha csak nincs rá szükségem. Általában mindig tudom, mi az, ami kell, mert listán van róla, úgyhogy kicsit fordítva működik a dolog. Sokszor megvárom, mire akciós lesz, vagy ha tényleg kell, megveszem rendes árban. De itt is fontos az ár-érték arány. Nem kell mindig bedőlni az akciós táblának. A kereskedelemben bevett szokás, hogy felárazzák az árut, mielőtt leakcióznák, úgyhogy semmi pénzt nem spórolunk, mert rendes áron vesszük végül. Minden fontosabb vásárlás előtt informálódj. Mi az, amit ti nem vesztek, mert felesleges, vagy mert jobb alternatívát találtatok? Kíváncsian várom kommentben. Köszönöm, ha meghallgattál. Zsé voltam, sziasztok!